Itt vagyunk a magyar-ukrán határátkelőhelynél, Beregsuránynál, és itt állnak előttünk buszok, több település busza, és itt szállnak be menekültek. Ugye mi a kárpátaljai magyarok miatt vagyunk itt. Jó napot kívánok! Toroczkai László vagyok, Ásotthalom polgármestere. Jó napot! Mi is segítenénk, Beregsurányra viszünk be, jó? Embereket. Így van, Beregsurányban. Azért jöttünk. Szeretettel köszöntök mindenkit, itt vagyok a magyar-ukrán határon, a Beregsurányi határátkelőhelynél, és azért jöttünk el ide, mert a háború első napjától kezdve folyamatosan szervezzük a Mi Hazánk mozgalom, illetve a testvérszervezetünk, a Magyar Önvédelmi Mozgalom azt, hogy segítsünk a kárpátaljai magyar honfitársainknak, és azt az első pillanatoktól láttuk, hogy az igazán nagy segítség az, hogy a kocsik, az autók, a járművek nélkül gyalogszerrel átjövő családoknak, főleg nőknek és gyermekeknek segítsünk abban, hogy fuvarozzuk őket, szállítsuk őket. Apropó, ha már ez a háború, ami itt a szomszédban zajlik, akkor egy picit nézzünk a háború esetében is a színfalak mögé. Nézzük meg, hogy miről is szól valójában ez a háború. Beszéljünk róla úgy, ahogy most semmilyen médiában sem fognak beszélni, hiszen a nyugati média is egy háborús propagandát folytat, és persze az orosz média is háborús propagandát folytat. Tehát nézzük, mi az igazság, mi áll az ukrajnai háború mögött. Nos, mindenek előtt egy iszonyú nagy átverés ez az egész háború, éppen úgy félrevezetik most az embereket, mint a koronavírus kapcsán. Minden azzal kezdődött, hogy kicsivel több mint 30 esztendővel ezelőtt a Szovjetunió és vele együtt a kelet-európai kommunista tömb szétesett, és úgy tűnt, hogy megnyílt a lehetőség a kétpólusú világrend helyett az egypólusú világrend kialakítására. Ahhoz, hogy Putyin jelenlegi politikáját megértsük, tudnunk kell, hogy az uralkodó orosz szemlélet szerint az ukrán és az orosz egy nemzet, a független Ukrajnának nincs is létjogosultsága. És ebben kétségkívül van is valami, hiszen a mai Oroszország tulajdonképpen a történelmi Kijevi Ruszból jött létre, annak a folytatása, maga az orosz név is a Kijevi Rusz nevéből származik. Ukrajna neve valójában határmenti területet jelent. A középkorban és az újkor elején az ukránokat kis oroszoknak nevezték, és az ukrán államiság először a történelem során a Szovjetunió keretében született meg 1922-ben. A 20. században kreált Ukrajnát az egykori orosz birodalmi területek mellett lengyel, román és magyar területekből hozták létre. A Krím-félsziget, amely mindvégig megőrizte autonóm köztársasági státuszát, Oroszországhoz tartozott, csupán 1954-ben került az ukrán-szovjet tagköztársasághoz, méghozzá Nyikita Hruscsov önkényes, személyes ajándékaként. A következő fontos dátum 1991, amikor a széteső Szovjetunió romjain kikiáltották a független Ukrajnát. A Krím miatt már ekkor kisebb konfliktus alakult ki Oroszország és Ukrajna között, és ekkor 1991. december 1-én került sor népszavazásra Kárpátalján is, ahol az ott élők túlnyomó többsége az autonóm státuszra, egyfajta önrendelkezésre szavazott, de ezt a törvényes népszavazást a kijevi kormányok a mai napig nem érvényesítették. 1994-ben írták aztán alá a budapesti memorandumot, amelynek lényege, hogy az aláírók szavatolják Ukrajna területi integritását, annak fejében, hogy Ukrajna csatlakozik az atomsorompó egyezményhez. Ennek eredményeként 1994 és 1996 között Ukrajna leszerelte a világon a harmadik legnagyobbnak számító nukleáris fegyverarzenálját. És el is érkeztünk a sorsfordító eseményhez, az úgynevezett Majdan téri felkeléshez.
2013. novemberében tüntetések robbantak ki a kijevi Majdan téren, mert az ukrán elnök Viktor Janukovics nem írta alá az Európai Unióval tető alá hozott társulási szerződést. A tüntetések hamarosan véres eseményekbe torkoltak, miután a kivezényelt rohamrendőrök mesterlövészei a tüntetőkre lőttek és több tucatot megöltek közülük. Ezután számos halálos áldozattal járó fegyveres harc kezdődött. Végül 2014-ben Janukovics Oroszországba menekült. Janukovics és Moszkva szerint mindez államcsíny, tulajdonképpen puccs volt, amelyet külföldi erők támogattak. Bár az nyilvánvaló, hogy Ukrajna lakosságának jelentős része támogatta a tüntetéseket, a Majdan felkelés során a rendőröket is gyilkoló, felkelő ukrán osztagok oroszbarát civilekre is támadtak. Az ilyen összecsapások Odesszában például 48 civil áldozatot követeltek, egyes vélemények szerint szabályos, orosz ellenes pogrom zajlott. És hogy volt-e külföldi részvétel a majdani felkelésben? Nemzetközi szervezetek, az Európai Unió, az Egyesült Államok és Kanada nagykövetsége is tényszerűen támogatták a majdani felkelést, sőt, ahogy azt a Szombatban a Magyar Zsidó Kulturális Egyesület folyóiratában is olvashatjuk, a kijevi felkelők egyik osztaga volt izraeli katonákból állt. A Majdan felkelés egyik legfontosabb ukrán szervezetét az odesszai mészárlásban, sőt konkrét terrorcselekményekben és gyilkosságokban résztvevő, még a kárpátaljai Munkácson is parlamenti képviselőre és a rendőrségre fegyverrel rátámadó jobb szektort a nyugati, valójában inkább globalista kör a tenyerén hordozza. A jobb szektor vezetője korábban az Interpol körözési listáján volt, de 2016 óta ez a kérelem érdekes módon már nem jelenik meg az Interpol honlapján, sőt Dimitri Jaros parlamenti képviselő lett, tavaly novemberben pedig kinevezték az ukrán fegyveres erők főparancsnokának tanácsadójává. Sőt, a terrorcselekményeket elkövető jobb szektort nemhogy nem tiltották be terrorszervezetként, de még Facebook oldala is lehet, miközben a hivatalban lévő amerikai elnököt, Donald Trumpot és engem is letilthattak, törölhettek onnan. Fontos ugyanakkor megjegyeznünk, hogy az orosz barát Viktor Janukovics egy velejéig korrupt rendszert tartott fent, és nem válogatott a módszerekben, amikor az ellenzéki politikusokkal kellett leszámolni. A gond csak az, hogy az utána következő úgynevezett nyugatbarát ukrán politikai rendszer, kormány és elnök pontosan ugyanilyen korrupt rendszert épített ki. A Majdan felkelést vagy más nézőpontból államcsínyt követően Oroszország 2014-ben annektálta a Krím-félszigetet, nem sokkal később pedig orosz barát, Moszkva aktív részvételével zajló fegyveres felkelés kezdődött Kelet-Ukrajnában, Donbassban, tehát az úgynevezett Donetszki és Luhanszki népköztársaság területén, ahol azóta szinte folyamatos harcok dúlnak. Nos, ez a látható politikai előzménye a 2022. február 24-én megindított orosz inváziónak. De vizsgáljuk meg, hogy mi az, ami kevésbé látható, mi az, amit leginkább eltitkolnának előlünk, és mi az a háborús dezinformáció. Az elmúlt években az Amerikai Egyesült Államok elkezdte intenzíven felfegyverezni Ukrajnát, az új ukrán elnök Volodymyr Zelenszky pedig egyértelművé tette, hogy nem mondanak le a Krímről és Donbassról sem. Sőt, közvetlenül az orosz invázió megindítása előtt, február 22-én Zelenszky már belengedte, hogy nem fogják betartani a budapesti memorandumot, ami akár azt is jelenthetné, hogy Ukrajna újra atomhatalommá válna. És ezzel el is érkeztünk az egész ukrajnai háború legfontosabb kérdéséhez. Putyin ugyanis azzal érvel, hogy amennyiben Oroszország nem lép, akkor Ukrajna előbb-utóbb megtámadja Oroszországot, hogy visszaszerezzék a Krím-félszigetet. Ukrajna EU-s és NATO csatlakozásával pedig megszűnik a világ két pólusa közötti pufferzóna, és az orosz fővárostól mindössze 500 kilométerre az ukrán-orosz határ közeléből meredhetnének NATO rakéták Moszkvára. Hogy jogosak voltak-e ezek az orosz aggodalmak? Bár vannak erre utaló jelek, de pontosat nem tudhatunk. Egy azonban biztos, az elmúlt években a hatalomgyakorlók mindent elkövettek azért, hogy elmérgesedjen az ukrán-orosz viszony. És hogy kik mozgatják a szálakat, kik azok, akik ennyire központosított, egypólusú világrendet szeretnének?
Korábban már számos videómban bemutattam a világgazdaság és ezáltal a világpolitika nagy részét kezében tartó világgazdasági fórum törekvéseit, amelyet 2020 első felében hirdettek meg az új világrenddel kapcsolatban, illetve amit ők nagy újraindításnak, Great Resetnek neveztek el. 2020-ban készült a Koronavírus és az új világrend című videóm, majd 2021-ben az Egy kéz irányítja az új világrendet című videóm, illetve az Így épül az új világrend a koronavírus árnyékában, és a Bemutatom az új Covid világrend urai című videóim is. Javaslom, hogy mindenek előtt, aki nem látta, nézze meg most ezeket a videóimat, hogy megértse, hogy mi is az a világgazdasági fórum, kik állnak mögötte, mi az az 1000 globális nagyvállalat, amelyek tulajdonképpen az érdekeiket egyeztetve mögötte állnak. A minden évben megrendezett Davoszi világcsúcs találkozón a világgazdaságot irányító 1000 globális nagyvállalat mellett a világ 1000 politikai vezetője jön össze, és nagyrészt zárt ajtók mögött tanácskoznak. Hogyha 3 magyar vállalkozás mondjuk összehangolja a gazdasági érdekeit, befolyásolja az árak alakulását, azt kartelezésnek hívjuk, és az bűncselekménynek számít, de a világgazdasági fórumot senki sem meri kartelezésnek nevezni. Hogy a világgazdasági fórum mögött álló globális nagyvállalatok, amelynek csúcsán Bill Gates áll, hogyan kapcsolódnak a koronavírushoz és a vakcinákhoz, tehát már számos videómban feltártam, bizonyítottam. Nézzük meg most a világgazdasági fórum és az ukrajnai háború kapcsolatát. Az elmúlt 2 évben a világgazdasági fórum folyamatosan a koronavírussal és a vakcinákkal kapcsolatos közleményeket adott ki, más sem láttunk a szervezet honlapján. Ez azonban már a múlté. Ha most megnyitjuk az oldalukat, az ukrán zászlót látjuk lobogni. A világgazdasági fórum üzenete pedig, hogy teljes támogatásukról biztosítják az ukrán népet, a szenvedő, ártatlan ukrán embereket. A világot uraló milliárdosok már megint hazudnak, amikor azt mondják, hogy ők tulajdonképpen csak az embereket szeretnék megmenteni, hiszen az előbb már elmondtam, hogy az elmúlt években Amerika, a NATO, de tulajdonképpen Donald Trump megbukott vagy megbuktatott amerikai elnök szavaival a Deep State, mély állam vagy magyarul háttérhatalom intenzíven elkezdte felfegyverezni Ukrajnát. Nézzük meg akkor közelebbről, hogy kik ennek a fegyverkezésnek a valódi haszonélvezői, kik azok, akik igazán nyerészkednek ezen a háborún és egyébként minden más háborún is. Nézzük meg ehhez a világ legnagyobb fegyvergyártóinak a listáját, amelyet itt mutatok. Amerikai cégek a világ legnagyobb szerződéses fegyvergyártói, derül ki a Stockholm International Peace Research Institute legfrissebb felméréséből, ami a hadipari bevételek alapján rangsorolja a cégeket. Egy közel 400 milliárd dolláros iparágról van szó, a 100 legnagyobb szereplő bevételei alapján, ahol 3 éve folyamatosan tart a növekedés. Pillantsunk rá a világ legnagyobb fegyvergyártóinak a listájára. Az első helyen toronymagasan a Lockheed Martin nevű amerikai cég áll, a bevételük majdnem dupla annyi, mint a második helyezetnek, és többszöröse, sokszorosa az utána következőknek. Kimondhatjuk, hogy a Lockheed Martin a legnagyobb haszonélvezője a háborúknak. Most pedig akkor nézzük meg, hogy ott találjuk-e a világgazdasági fórum mögött álló globális nagyvállalatok között. Igen, ott van a Lockheed Martin. Mellesleg jegyzem meg, hogy a második helyezett a Boeing, szintén amerikai multinacionális vállalat, és természetesen a Boeing is az egyike az új világrendet hirdető világgazdasági fórum mögött álló globális nagyvállalatoknak. De ha már itt tartunk, akkor vizsgáljuk meg azt is, hogy a 10 legnagyobb és legértékesebb orosz óriásvállalat vajon ott van-e a világgazdasági fórum mögött álló cégek között. Nos, sem a Gazprom, sem a Sberbank, sem a Rosneft, sem a Novatek, sem a Lukoil, sem a United Heavy Machinery, sem a Nornickel, sem a Polius, sem a Surgutneftgaz, sem a Novolipetsk Steel nem található meg a világgazdasági fórum nagyvállalatai között. Így már megérthetjük, hogy miért nem engedték, hogy a nagy globális Covid bizniszből is részesedjen Oroszország. Hiába kért egy nagyobb szeletet a tortából Putyin, nem engedélyezték a legtöbb országban a Sputnik vakcina használatát sem.
Az egypólusú világrend egyik fő akadálya ugyanis Moszkva, ezért a legnagyobb nukleáris fegyverarzenállal rendelkező atomhatalomnak, Oroszországnak nem osztottak lapot. Putyin sem szent, egyszerűen csak kiszorították az üzletből. Az elmúlt években azonban a híradásokat kikerülve bekerült a Világgazdasági Fórum mögött álló cégek közé az ukrajnai háború szempontjából egy kiemelten fontos nagyvállalat. Ez pedig nem más, mint a Naftogaz Ukraini, amely Ukrajna legnagyobb állami vállalata. 2004-ben a cég Ukrajna nemzeti össztermékének 13%-át adta. A Naftogaz Ukraini foglalkozik az ukrajnai földgáz és kőolaj kitermeléssel. Ukrajna ugyanis ásványkincsekben nagyon gazdag ország, mintegy 20 000 ásványi anyag lelőhely található a területén, és nagy mennyiségű kőolaj és földgáz lelőhely is található, utóbbiból Európában a harmadik legnagyobb tartalékkal rendelkezik. Ezek megszerzéséről is szól ez a háború. És van még valami, amiről az orosz barátsággal és putyinista dezinformációval semmiféleképpen sem vádolható magyarországi balliberális vagy globalista 24.hu is beszámolt. Az orosz katonai tárca ugyanis az ukrán egészségügyi minisztériumtól származó iratokat hozott nyilvánosságra. A dokumentumok megerősítik, hogy Ukrajna területén számos titkos biológiai laboratórium működött, ahol biológiai fegyverek összetevőinek kifejlesztése zajlott. Igor Konashenkov vezérőrnagy szerint a katonai célú biológiai programot az amerikai Pentagon finanszírozta. A tábornok a biológiai és toxinfegyverek tilalmáról szóló ENSZ egyezmény megsértésével vádolta meg Ukrajnát és az Egyesült Államokat. Az elmúlt években Moszkva többször is azzal vádolta meg Washingtont, hogy a volt szovjet köztársaságok területén ismeretlen rendeltetésű biológiai laboratóriumokat üzemeltet. Most pedig azok után, hogy a háború mögött zajló, eddig nem annyira látható mozgató rugókat is bemutattuk, pillancsunk rá a két vezetőre, Ukrajna elnökére, Volodymyr Zelenszkijre, és persze az oroszok vezetőjére, Vladimir Putyinra. Zajlik a háborús propaganda, hangulatkeltés, félretájékoztatás. Ennek keretében az ukrán elnökből, Volodymyr Zelenszkijből a globalista média és annak magyarországi leányvállalatai most éppen hőst faragnak. Zelenszkij ugyanakkor valójában egy színész, egy komikus, aki először egy tévésorozatban játszotta el az ukrán elnök szerepét. Zelenszkij Kryvyi Rihben született 1978-ban egy zsidó családba. Szinte a semmiből lett 2019-ben Ukrajna elnöke, hiszen mindössze egy éve foglalkozott politikával, nem volt mögötte sem múlt, sem évek alatt kifejlődött tömegmozgalom. Azt a hősi mítoszt, amelyet jelenleg a globalista média épít ki, beárnyékolja, hogy nemrég még ilyen szerepekben láthattuk. De jellemző az is, hogy miközben a globalista média hősként ünnepelte az egyik kijevi bunkerben tartott sajtótájékoztatója miatt, ahol halált megvető bátorsággal azt üzente Putyinnak, hogy tárgyaljon vele, de ne annál a hosszú asztalnál, ahol mással szokott tárgyalni, valójában a jelek szerint Zelenszkij olyan részeg lehetett, hogy a pulpitus mellé helyezett székre kellett leültetni, de döntsék el önök, hogy mennyire tűnik beszámíthatónak. A média persze gondosan kihagyta ezeket a képsorokat a tudósításából. Гарантии для чего? Мы не нападаем на Россию, не собираемся на нее нападать. Гарантии что? Мы в НАТО? Нет. У нас есть ядерное оружие? Нет. Что я должен сказать? Кому я должен что-то дать? Miközben Zelenszkijből éppen hőst farag a média, Putyint egy megbomlott elméjű diktátorként ábrázolják.
De nézzenek csak rá a most következő térképekre, és döntsék el azok alapján önök, hogy itt egy tébolyult háború zajlik-e, vagy egy jól átgondolt stratégiát valósítanak meg. Ezen az első térképen azt látják, hogy az orosz hadsereg milyen irányokból támadta meg Ukrajnát, és a pirossal jelzett területek azok, amelyek már a fennhatóság alá tartoznak. Most nézzék meg ezt a következő térképet. Itt látják a földrajzi vonalat, amely ketté osztja Ukrajnát, középen a helyenként a 10 km szélességet is elérő Dnyeper folyóval. Aztán nézzenek rá erre a következő térképre, ahol kékkel jelölve látják azokat a területeket, ahol magas az oroszul beszélők aránya. És végül pillantsanak erre a térképre, ahol Ukrajna kőolaj és földgáz mezői vannak. És mindjárt megértik, hogy az orosz hadsereg egy tökéletesen átgondolt terv szerint nyomul előre. És mi lesz a vége ennek az egész ukrajnai háborúnak? Putyin pontosan tudta, hogy szankciók jönnek, de megegyezett még a háború előtt a mindig két kapura focizó Kínával. Támogatja Kínát abban, hogy az visszaszerezze Tajvant, és bár Kínát nem szorították ki úgy az egypólusú világrendből, mint Oroszországot, még a világgazdasági fórumban is van egy-két kínai cég, mint például az Alibaba Group, de azért az amerikai hegemónia Kínának sincs ínyére. Putyin tudta, hogy az európai, főleg a fájdalmas németországi gázszállításokat valószínűleg idővel elveszíti, de se baj, növeli Kína felé a gázszállításokat, és megegyezett Pakisztánnal, Indiával, így a kieső európai bevételeinek egy részét onnan fogja a jövőben pótolni. Ennek a háborúnak az igazi vesztese Európa lesz. Most fejezik be azt, amit az első világháborúval elkezdtek. A cél régóta pontosan annak a megakadályozása, amit a Mi Hazánk mozgalom fogalmazott meg már az alapító nyilatkozatában. Mi az első pillanattól kezdve északi civilizációról beszélünk, hiszen Európa megosztottsága csak Európa ellenségeinek jó. Az északi civilizáció Kamcsatkától, a japán kultúrkörtől a kelta kultúrkörig terjed. Ez egy civilizáció. Ezt éppen mi magyarok tudjuk a legjobban, akik ennek a civilizációnak a keleti és nyugati örökségét együtt hordozzuk, bennünk ötvöződött. Ha ez a civilizáció össze tudna fogni, ha nem lenne évszázadok óta keleti és nyugati részre osztva, akkor ez lenne a világ leghatalmasabb ereje, és mindannyian sokkal jobban élnénk. Ha a német tőke egyesülne a hatalmas orosz földekkel, nyersanyagkészlettel, emberi erőforrással, olyan óriási erőt képviselne, amely elnyomná a jelenleg a világot uraló amerikai gyökerű Deep State-et. Ezt egyébként ők maguk sem titkolják, hallgassák csak meg, hogy mit mondott George Friedman, az árnyék CIA-ként is emlegetett Stratfor alapítója évekkel ezelőtt. Germany is in a very peculiar position. Its former Chancellor Gerhard Schröder is on the board of Gazprom. They have a very complex relationship to the Russians. The Germans themselves don't know what to do. They must export. The Russians can't take up the export. On the other hand, if they lose the free trade zone, they need to build something different. For the United States, the primordial fear is Russian capital, Russian technology, German technology and German capital, Russian natural resources, Russian manpower, as the only combination that has for centuries scared the hell out of the United States. So how does this play out? Well, the U.S. has already put its cards on the table. It is the line from the Baltics to the Black Sea. Végül pedig mi a magyar érdek? Hát mindenek előtt maradjunk ki ebből a háborúból, ami nem csak azt jelenti, hogy ne küldjünk magyar katonákat Ukrajnába, és ne küldjünk fegyvereket az ukrajnai háborúba, de Magyarország a területét se engedje át a NATO-nak egy háborúhoz, vagy akár fegyverszállításokhoz, hiszen így is belesodorhatnak minket ebbe a háborúba. Egyetlen egy magyarnak sem szabadna meghalnia ebben az ukrajnai háborúban, ne folyjon magyarok vére azért, hogy a világ disznófejű urainak a zsebeit tömjük meg. Nem lesz könnyű kimaradni a tényleges és a gazdasági háborúból sem, hiszen a háborús propaganda folyamatos lesz, és a végletekig fokozhatják. Egyre több legyilkolt civilt, főként nőket és gyermekeket mutatnak majd fotókon, videókon. Az érzelmekre próbálnak hatni mindkét oldalon, turbófokozatra kapcsolják a nyugati globalista és az oroszországi háborús propagandát is.
A mi esetünkben gyakran kapjuk meg az 1956-tal kapcsolatos párhuzamot is, ezzel érvelt a Magyarországot a háborúba a kijevi kormány oldalán belerángatni akaró Ljubov Nepop, Ukrajna budapesti nagykövete is. A párhuzam azonban több sebből is vérzik, de legfőbb ellenérv, hogy Magyarországot 1956-ban a Szovjetunió támadta meg, és nem Oroszország. Ez pedig többek között azt is jelenti, hogy a Budapest ellen küldött tankokban bizony szép számmal ülhettek ukránok is. A GUR ukrán katonai hírszerző szolgálat által most elfogott és hitelesnek tűnő hivatalos orosz katonai tiszti kézikönyvben pedig szó szerint a következők szerepelnek. Ezt olvasva küldik az orosz katonákat a frontra. Az orosz hadsereg az utolsó bástya a sátáni új világrend ellen. Mi magyarok pedig arról sem feledkezhetünk meg, hogy ez a kijevi hatalom az elmúlt években folyamatosan támadta a magyarokat Kárpátalján. Egy évvel ezelőtt hirdette ki Volodymyr Zelenszky azt az elnöki határozatot, amely megtiltotta a kettős állampolgárságú kárpátaljaiaknak, hogy bármilyen hivatalt viseljenek az országban. Sőt, az ukrán nemzetbiztonság ettől kezdve listázza is a kárpátaljai magyarokat, ami minden korábbinál súlyosabb fenyegetést és diszkriminációt jelent a térségben. De pillancsunk csak bele az Ungvári Televízió 2019-es dokumentumfilmjébe, nézzünk csak néhány példát a rengeteg közül a magyar ellenes támadásokról, diszkriminációról, uszításokról. A kutatók csak 2014 és 2018 között 426 magyar ellenes esetet rögzítettek Ukrajnában. November 12-e. Ukrán nacionalisták magyar ellenes felvonulást tartottak Beregszánsz utcáin. A hang- és füstgránátokat dobáló, maszkok mögé bújt tüntetők eltávolították a magyar nemzeti lobogót a polgármesteri hivatalról. 2018. február 2-a. Ismeretlenek gyúlékony folyadékot tartalmazó palackot dobtak a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség központi irodájának épületére Ungvár belvárosában. Február 27-e. Ismeretlen elkövetők felrobbantották a KMKS ungvári irodáját. A robbantás következtében az épület alsó szintje teljesen kiégett. Terrorcselekmény volt egyértelműen, hiszen minden valószínűség szerint bombát robbantottak, és ha valaki tartózkodott volna az épületben, akkor annak az élete veszélybe került volna. Mi tehát a magyar érdek? Hát mindenek előtt ne engedjük azt, hogy magyar katonákat, fegyvereket küldjenek ebbe a háborúba, és azt sem engedjük, hogy a NATO felvonulási területnek, vagy éppen kiinduló támaszpontnak használja Magyarország területét, ezáltal célponttá téve a magyarokat ebben a háborúban. Másodszor pedig, hogyha az oroszok és az ukránok abban állapodnak meg, hogy az ENSZ határozzon majd Ukrajna jövőjéről, Ukrajna határairól, akkor emlékeztetnünk kell az ENSZ-t az 1991-es kárpátaljai népszavazás eredményére. Mindemellett pedig magyar nemzetgazdaságot kell építenünk, amely önellátást és függetlenséget hozhat Magyarországnak. Erről szól a Virradat programunk. És a magyar független nemzetgazdaságnak nem jó az egypólusú világrend, a központosított pénzhatalom, mint ahogy az sem jó, hogyha az olcsóbb orosz gáz helyett a drágább amerikai palagáz érkezik majd ide. Magyarországnak tehát küzdeni kell a magyaroknak és egész Európának óriási károkat okozó gazdasági szankciók ellen is.